Mi volt a legkellemetlenebb sztori a párodat illetően, ami véletlen vagy félreértés volt, de a mai napig cipeled magaddal? Volt egy barátnőm, akit nagyon szerettem. Még a 90-es évek végén vonatozunk fel sokszor Budapestre, nem volt még okostelefon és társai. Általában keresztrejtvényt fejtettünk közösen, hogy elüssük az időt. Egyszer az egyik kockában az volt a kérdés, hogy művivetélés. Én egyből arra asszociáltam, hogy ez egy agrárcucc, és mivel a barátnőm agrármérnöknek tanult, ezért hangosan felkérdeztem, hogy na mi a megfejtés? Persze, hogy az abortusz volt, amiben sajnos már volt egyszer része az akkori páromnak. Ezután annyira szarul éreztem magam, hogy a mai napig nem tudom elfelejteni, pedig vagy 30 éve volt. Nektek volt hasonló?